Sziasztok! Ma hoztam nektek egy kérdezz-felelek videót, ugye írtatok nekem több kérdést, erre fogok válaszolni, illetve egy rövid bemutatkozást, bár található a YouTube-on egy Én ST22 Lacika című videó, nagyon régen, még talán 10 000 feliratkozónál tettem fel, illetve ugye az akkori minőségnek megfelelően, de úgy gondolom, hogy sokan ezeket nem nézitek meg, és sok mindent kérdeztek, úgyhogy jöjjön egy ilyen kérdezz-felelek és egy ilyen bemutatkozó videó, természetesen videótartalmat ma is, mint mindig találtok. A háttérben pedig közben egy útfelvétel fog menni, a Fekete-erdőn jöttem keresztül, Villingen, Schweiningen és Offenburg között látható ez az útvonal, az A81-es és az A5-ös pálya között, jó, tehát a Fekete-erdő, és azért ide kívülre a szélvédőre tettem a kamerát, mert az útvonalon van egy 4 méteres híd, és ha a kamerát felteszem, akkor ennyivel magasabban van a pótkocsidól, és azt szépen levitte volna. A felvétel az új GoPro 7-essel készült, erről is fogok nektek csinálni egy rövid videót, nem egy ilyen tech videó lesz, csak bemutatom, illetve elmondom, hogy kinek ajánlom, milyen a Sonyhoz képest, ugye most egy Sony FDRX 3000-essel veszem, jó, úgyhogy ezt is be fogom nektek röviden mutatni, az nézze majd meg, akit ez érdekel, csináltam vele frankó felvételeket. Kezdjünk bele. No, ki is vagyok én, ki ez az ST22 Lacika, tehát én egy nyíregyházi, vagy mondhatni úgy egy szabolcsi, egyszerű parasztgyerek vagyok, se több, se kevesebb, 79. október 4-én születtem, tehát 39 éves vagyok, és nyíregyházi maradok örökre. A Nyíregyháza szerintem az egyik legjobb hely a világon, a szabolcsiakat én nagyon szeretem, jó érzés hazamenni. Boldog embernek és szerencsés embernek mondhatom magam, hogy van kihez hazamenni, van kikhez hazamenni. Sok barátom van, sok ismerősöm van, imádom azt a várost. Egy nagyon szerető családban nevelkedtem, egy olyan családban, ahol soha nem volt irigykedés, soha nem volt veszekedés, ami szerintem rettenetesen ritka. Az én feleségemmel sincs soha egy hangos szó, sőt még egy az meg se hagyja el a szánkat, mert ahogy nagyszüleim mondták, hogy kisfiam, soha ne veszekedj a szeretteiddel, hiszen az a családod. Ha valakikre, hát rájuk számíthatsz az életben, és boldog vagyok, hogy én ezt láthattam meg az életben, és ennyire összetartó családom lehet. Röviden iskoláimat 3 helyen végeztem, tehát 3 általános iskolába jártam, többnyire azért is, mert egyszer a foci miatt, tehát mindig próbált édesapám oda helyezni, ahol a focival előrébb juthatok, illetve azért is, mert nagyon kezelhetetlen gyerek voltam, önfejű voltam, mai napig egyébként szerintem az vagyok, amit elhatároztam, azt én megcsinálom, jó vagy épp rossz értelemben, és emiatt kezdődtek ugye az úgymond a balhéim, tehát 3 általános iskolába jártam. 8. koromban egy sportiskolában, tehát ott végeztem az utolsó évet, ott szoktam rá a cigarettára, és innentől 18 éven keresztül dohányoztam, egy napi 1-1,5 doboz cigit szívtam. Kérdeztétek, hogy hogyan szoktam le a cigarettáról, elektromos cigi segítségével, ugye vannak ma már ezek a nagyobb ilyen fénykard jellegű, tudod, pipázol, 10 nap alatt szoktam le, de hát nagyon erőltettem, és lényegében 2 évig volt mindenféle próbálkozásom, és ez az utolsó, ez nekem nagyon bejött, úgyhogy 10 nap után lényegében leszoktam ezt a 2012 év elején, szóval most már 6 éve nem cigarettázok. Ebből is szerencsés vagyok, ha kipróbáltam milyen nekem rágyújtani egy cigire, azt hiszem, hogy megfulladok, tehát annyira fáj a tüdőmnek, fájdalmat okoz, így ez bennem egyáltalán nincs, hogy még rágyújtani. Aztán ugye a Bánki Donátba jártam, de nem ott végeztem el az utolsó évet, mert tovább vittek ugye a foci irányába, úgyhogy a Demecseri Kinizsi NB1B-s csapatába kerültem, majd innen lejjebb igazából, tehát fél év után innen engem eltanácsoltak, mert sokszor elkéstem az edzésről, komolytalan voltam, már nem voltam ilyen elhivatott, mint manapság, és akkor Nyírbogáton, illetve még Kótajban fociztam, majd azt hiszem 21-22 évesen befejeztem a focit. Energiám olyan sok volt, hogy a szüleim próbálták egyébként lekötni, nagyon aktív voltam. A foci mellett úgy, hogy sokszor napi 2 edzésem volt, eljártam karatézni, Kyokushinkai-t tanultam, 2 vagy 3 éven keresztül, de nem lettem semmilyen komolyan bőves, ez egy ilyen, mondjuk tényleg az, hogy lekössék ezt, ami bennem van energia. Aztán teniszeztem, kézilabdáztam, úsztam,
nagy, tehát amit ki lehetett találni, és a sport, ugye édesapám sportember, így mindig felé próbáltak, hogy itt hát, ha ki tudom tombolni magam, nem tudtak egyszerűen lefárasztani. Hát, amikor kérdeztek, hogy van neked erre energiát? Hát látod, ez gyerekkorban kezdődött ez a probléma. Hogyan lettem kamionos? Tehát ugye mivel annyira nem találták a helyemet, ugye vállalkozó voltam, azt ugye a pókergép miatt kellett befejezni, pedig nagyon-nagyon jól ment a vállalkozás. Egyéni vállalkozó voltam, kávéautomatákat üzemeltettem, jó kis biznisz volt, illetve megvoltak a kapcsolatok hozzá. Azt végül befejeztük, és a szüleim mondták, hogy esetleg próbáljam ki ezt a kamionozást. Szeretsz csavarogni? Hát figyelj, éjjel-nappal úton voltam. Én mindig ugye tuning autós voltam, egy optikai tuning volt, F-Fastrám volt, nagyon-nagyon szerettem ezt az autót. És úgy voltak vele, figyelj, vezetni szeretsz, csavarogni szeretsz, feltalálod magad. Hát egy kamionosnak van egy ilyen lehetőség, próbáld ki, és lényegében ebben megtaláltam önmagam, tehát egyébként előtte nekem a kamionokról fogalmam nem volt, hogy ki a kamionos, vagy mit csinál, vagy minek megy az ott előttem. Max idegesített, hogy miért megy előttem, aztán adjad már neki, hát nagyjából ennyi ért le a kamionozásból, egyébként senkit és semmit nem ismertem. Tudtam, hogy van a hungarokamion, meg a révész, nagyjából ennyit tudtam a kamionokról, semmi többet. Jó, nagyjából szerintem ennyit rólam, ugye még talán a kamionozásból annyit, hogy 15 éve kamionozok, és Magyarországon kezdtem, ugye én búzát hordtunk, úgyhogy mondjuk ugye a legalja munkával kezdtem, tehát ilyen oldalfalas pótkocsival. Hogy miért csináltam? Hát már nem volt összehasonlítás alapon, és akkor az ember csinálja a szart is, mert nem tudja mi a jó. Ezért, ha nem tetszik, akkor nagyon sokat panaszkodtunk, ugye akkor menni kell tovább, és akkor dolgoztam ugye Ausztria, Hollandia, Spanyolország, Németország, illetve egy német cégtől voltam még angol belföldes is. Lényegében már csak kihoztam a pótot, és már mentem vissza Angliába, szóval úgy gondolom bejártam aztán mindent. Amelyik országban nem voltam, az Skócia, Írország, Finnország. Ennyi. Ja, meg persze Moszkvában nem voltam, de nagyon örülök, hogy voltam Szicíliában, majd Portugáliában, szóval ezek szép emlékek maradnak. Folytassuk tovább a technikai kütyükkel, hogy mikkel dolgozok, mert nagyon sok kérdés jön ismét, hogy milyen kameráim vannak. Tehát amivel veszem, az egy Sony FDR X3000-es. Aztán ami mostanában van ki a tükörre téve, az egy Sony FDR X1000-es. Mind a kettő egyébként 4K-s kamera. Persze ez a 3000-es, ez nagyon fain. Én azt ajánlom neked, hogy ilyen technikai cuccokat, ha akarsz vásárolni, Ausztriában vedd meg. Van egy régi AS200-as, nagyon régen egy Panasonic valamilyen fejkamerával dolgoztam, illetve most már van egy GoPro 7-esem is. Vannak mellé Rode mikrofonjaim, tehát van itt egy ilyen csíptethető mikrofon, illetve itt egy puska mikrofon, és a kettő közül, amiknek jobb lesz a hangja, azt fogom felhasználni. Ugye van egy Zoom H6-os hangfelvevőm, van a Rode Filmmaker kitem, abból van 2 darab, van egy DJI Mavic Pro drónom, tehát ugye ez még az 1-es széria, ami jelenleg most sajnos sérült, a gimbal az megadta magát, úgyhogy azt szerelőhöz vittünk. Velem szembe található most egy kisebb softbox, ennek írom ide nektek a nevét. Laptopom egy Lenovo Y5070-es, amit cserélek most egy T580-asra, és programok, milyen programmal szerkeztek? Egyszer a Sony Vegas Pro 13-mal, aztán az After Effects-tel szoktam az ilyen effekteket, amikor kiírom, ugye felemelkedik a drón, és akkor, hogy mi hol található, ezek már nagyon időigényes dolgok, tehát azokat azzal effektelem. A Photoshoppal szoktam néha a színt javítani, de legegyszerűbben a Sony Vegasban szoktam a színnel szórakozni, kicsit ugye kicsit több életet viszek bele. Na, folytassuk azokkal a kérdésekkel, amit küldtetek nekem vagy a Facebookon, a Több Mint Kamionos oldalon, vagy pedig leírtátok ide a YouTube kommentbe. Az első ilyen kérdés lenne, hogy a feleséged nem mérges azért, mert kamionozol és nem vagy vele. Tehát én a feleségemmel így ismerkedtem meg, amikor én már kamionoztam, ugye, a közösségi médiából ismertem meg, és akkor elhívtam egy randira, és mi így szerettük meg egymást. Annyi volt, hogy ne legyen ez örökké, tehát eleinte vadul nyomtuk,
tehát azért többször volt ilyen 2 hónap, az sokalta, és akkor eljött az az idő, amikor mondta, figyelj, most már gyere többször haza. És akkor megcsináltuk a vállalkozást, ez is egy fő ok volt. Nem titok, én voltam Svájcba jelentkezni, fel is vettek Svájcba, 2 hét, 2 hetes melóra, nem mondom meg a cégnevet, mert ezt így mondták, hogy ezt soha nem mondhatom meg senkinek, de tehát nagyon jó ajánlatot kaptam, de nem mentem el oda végül, hanem azt mondtam, inkább vállalkozó leszek. Tehát én kompromisszumkész voltam, én úgy gondolom, ezzel is működhet a dolog, mert meg tudjuk mindig beszélni a dolgokat. Következő kérdés Feritől érkezett. Boldog ember vagy? Úgy értem, mikor vállalkozásra adtad a fejed, akkor nagyjából ez a kép volt benned a vállalkozásról, mint ahol most tart. Nagyon boldog vagyok. Tehát én miért lennék boldogtalan? Szerencsésnek mondhatom magam, ugye, hogy ilyen szerető családom van, és nekem nincs a hátam mögött probléma. Érted? Tehát engem nem fáraszt le itt az, ami otthon megy. És akkor azon agyalok, hogy hazamegyek, fú, de most nagyon szájba vágom. Tehát nincs ilyen. Kiegyensúlyozott családi életet érünk, nem vagyok egy irigyember, nem fárasztanak le ezek a dolgok, nem kötöm le magam feleslegesen hülyeségekkel. Így annak élhetek, amit szeretek, a kamionozásnak, és bár mostanában annyiból érzem magam boldogtalannak, hogy túlzásba viszem a YouTube-ot, ezt elárulom nektek, hiszen sokan kérdeztek, hogy van erre neked erre időd, és itt ülök most egy ipari parkban, ahol mehetnék, csodálatosan kellemes az idő, és mehetnék edzeni, de videót kell szerkeszteni, mert nem volt 2 hete videó lassan. Hogy belelássatok ebbe is, és ilyenkor kezdem azt érezni, hogy na várjál, hol kellene húzni egy vonalat. Tehát ebből talán most egy kicsit elviszi a boldogságomat, hogy túlzásba esek, talán valahogy ezen változtatni kellene, hogy újra edzhessek, mert ugye régen volt már edzés. Ha valahogy tudnál üzenni a múltbeli énednek, aki az első fuvarjait csinálja, mi lenne az? De nekem az, hogy én másnak a panaszkodását hallgassam, nekem arra semmi szükségem, úgyhogy azt mondanám neki, hogy a parkolóba benetedd a lábad. Ha a gúlya meghozza a kicsi Lacikát, akkor miként képzeled el magad, dolgozni fogsz, vagy menni fogsz tovább? Ennek a cégnek kimerem jelenteni, soha nem lesz más alkalmazottja rajtam kívül. Van olyan ember, aki ha bármi probléma lenne, rátenném a kamionra, vagy felvenném, mint alkalmazott, és higgyétek el, én nagyon megfizetném. Hogyha lenne gyermek, tehát ugye természetesen ugye tervben van, lenne gyermek, hogy mi változna? Eleinte szerintem most még semmi. A későbbiekben elképzelhető, hogy kipróbálnám magam más téren is, lehet, hogy ebben a média világában, amit ugye amúgy is ugye fejlesztek, és akkor egy idő után lehet, hogy hazamennék valamilyen úton, módon. Tehát ugyanígy úton lennék, de lenne egy naplóm, amiben ennyit vállalok, vagy akár az is lehet, hogy ezt letenném, és elmennék a bizonyos svájci munkára, mert az kecsegtető volt. Jó, és Ferinek maradt még itt egy kérdése, nem kértek fel még előadást tartani? Akár a kamionozásról, akár az életmódváltásról, de volt egy előadásom a Nyíregyházi Bánki Donátipari Szakközépiskolában, hiszen én oda jártam, és nagyjából 60-70 diák vett részt ezen, tehát én 18 éves korosztály, és számomra döbbenetes volt egyébként azt hallani, amit válaszoltak nekem. Például egyik ilyen kérdésem volt, kíváncsi voltam, mennyire sportos a mai világ, hiszen én külföldön azt látom, hogy a hollandok például éjjel-nappal hihetetlen kategória, a legdurvább szélben, vagy hóban, esőben is bicajjal járnak be, akár melózni, akár iskolába, hogy srácok, hányan jártak biciklivel iskolába? Egy ember volt, aki bicajjal járt. Holott a buszbéretet meg lehet spórolni, és lássuk be, mondjuk Nyíregyháza durva mennyi legyen, 8 kilométer. Tehát az durva 20 perc bicajozás reggel, 20 perc este, tök jó kis sport, inkább felülnek a buszra, ezzel nem értek egyet. A másik volt fő kérdésem, hogy mennyire beszélik ma a diákok a nyelvet, hiszen úgy gondolnám, ma már egy modernebb világban élünk, biztos többen, egy ember volt, aki azt mondta, hogy nagyon érdekli a nyelv, és szeretne ebben tanulni, vagy akár külföldre szeretne menni. A 18 éves gyerekeknek, nekem az jött le, fogalmuk nincs, mit akarnak kezdeni az élettel. Semmi fingjük nincs róla, hogy mit akarnak, és ez nagyon elszomorító a mai társadalomban, úgy gondolom, és már azt a kérdést fel sem mertem volna tenni, hogy amikor megkapod első fizetését, mi lesz vele a célod. Jó, azon kívül, hogy lehet, hogy elbulizod, akkor a másodikból mennyi pénzt fogsz befektetni, van-e életbiztosításod, van-e bármiféle megtakarításod, van-e külföldi megtakarításod, bármi egyebet akarsz kezdeni vele. Ez ilyen hülye kérdés már nem mertem feltenni az iskolába. Van miről, úgy gondolom lenne igény ilyenekre. Jó, következő kérdést Martin tette fel, és itt ugye az éjszakai munkára lenne egy kérdése. Mit javasolok az éjszakai munkához? Na,
Erről korábban én csináltam egy videót, csak nem adtam ki. Ajánlom figyelmetekbe a török teát. Ez kamionos legenda egyébként, hogy a török teától kimész a világból, és akkor ha a török megitta, akkor nem lehet leselőni. Valóban ébren tud tartani. Az a lényege, hogy még a kávé az ad egy lökést a szívednek, és ugye reggel beindulsz, addig a kávé az folyamatosan, és nem bántja a szívedet, folyamatosan tart ébren. Úgyhogy az a lényege, hogy nagyjából 20 percig áztatod a fekete teát, ez nagyon fontos, nem muszáj, hogy török legyen, én is mondjuk sri lankait szoktam inni. Beáztatod nagyjából 20 percig, ha gondolod, tegyél bele, ők cukrot tesznek, tehát nem tesznek bele citromlevet, ezután leszűröd, vagy hagyod leülepedni az aljára, én szerintem szűrd le, mert nagyon vad lesz, és mondjuk fél óránként mindig egy ilyen fél decit megiszol belőle. Jó, csak folyamatosan szűrcsölgest. Ennyi lenne a lényege, nem kell egyszerre bedurni. Illetve, ha fáradt vagy, én azt mondom neked, feküdjél le. Itt van sajnos a történet, minap az egyik kollégám sajnos letolt egy személyautóst éjszaka. Én előtte pont az érdekes, hogy én beszéltem vele. Tehát egy helyen voltunk, és mondta, hogy hú, este kell neki menni, hát ő nem bír ébren lenni. De én úgy gondolom, hogy figyelj, nem az a lényeg, hogy odaérj reggel 8-ra, hanem hogy odaérj. Ezt soha ne felejtsd el az úton. Odaérj. Érj oda 11-re, ordítsanak veled, üvöltsenek veled, vonjanak le 100 eurót vagy 200-at, érjél oda. Én ebben hiszek. Ha nem megy, nem erőltetem, lefekszek aludni, de a török teát pedig ajánlom nektek figyelmetekbe, illetve természetes, szokásos, megállsz, átmozgatod magad, illetve nálam a belső fény szokott menni, ebben nincsen piros fény, viszont ezt a belső világítást le lehet így halványítani. Ez azért fontos, hogy ugye, ahogy jönnek este a kamionok, személyautók, a lámpa az folyamatosan téged ugye egy picit vakít és fárasztja a szemedet. Viszont ha folyamatosan egy picit halvány fénybe vagy, akkor én azt vettem észre, hogy jobban bírom ezt az éjszakázást. Nagyon fontos, hogy nem fűtök be, ez rettenetesen fontos. Szinte mindig hűvös van a kamionban, még télen is, mert a meleg az el fog nyomni. Szerintem nagyjából ennyi, halk zene, és pihenni kell mindig, tehát ha kell, akkor hajnal 2 és 4 között célszerű lefeküdni 1-2 órára. János kérdezi, hogy gondolkozok-e flotta építésen, illetve hogy abba fogom-e hagyni egyszer a kamionozást. Tehát, hogy az előbb mondtam, tehát nem lesz több kamionom. Ezt nyugodtan kimerem állítani, hogy itt nem lesz több ST22-es kamion. Ennek az is az oka, hogy látom, mi a mai felhozatal, és az ne várjak el kevesebb pénzért olyan teljesítményt, mint amit én csinálok. Tehát én úgy gondolom, hogy nem szeretnék ebbe belemenni, mert úgy gondolom, hogy tönkreteszi az ember magát, illetve nagyon nagy a sofőrhiány, és csak egy Scaniaért nem fog eljönni egy ember dolgozni, csak azért, mert itt ST22 Lacika a főnök azért nem fog eljönni, vagy a kolléga, úgyhogy úgy gondolom ezt így hanyagolnám. Abba fogom egyszer hagyni a kamionozás 100%. Ez ami 100%, tehát bármennyire imádom, bármennyire szeretem, nem szeretném, hogy az egész életem egy fülképből tehát egy fülkére emlékezzek vissza, hogy mennyi van még hátra, nézd, én most úgy gondolom, ez a kamionozás nagyon nagy csúcson van, nagyon-nagyon most nagyon jó, most érdemes csinálni, most kell csinálni, és én ezt még így hajtom egy picit, szerintem még egy maximum 5 évet. Én szerintem maximum 5 évet adok neki, és akkor ennyi volt, de lehet, hogy annyi se lesz, attól függ, merre tart a másik terv, akár ez a média építés, és elképzelhető, hogy akár átnyargalok ebbe, elég, az is lehet, hogy hamarabb, mint gondolnátok, hiszen csábítanak, már volt, aki azt szerette volna, hogy a Scaniát se hozzam ki, hanem már ezzel foglalkozunk, de ez a jövő zenéje, elképzelhető, hogy máshol fogunk találkozni a jövőben. Jó, Pali kérdezi a következőt, hogy említettem itt ugye korábban ezt az Ausztráliát, Kanadát, és így tovább, hogy elmennék-e, hogy van-e erről fejlemény. Na most ezeket, hogy lássátok, ez rengeteg időt lezongorázni. Tehát például itt volt a Lagermoxos videó, fél éven betelt. Ez fél év volt, mire felkészültünk erre, és ezt össze tudtuk hozni, meg tudtuk csinálni, tehát nagyon nem egyszerű. Nem titkolom most már el, ugye beszéltem annól egy kazak, vagy Türkmenisztán, vagy valami ilyesmi fuvarról, nem titok, a Hullandot kerestem meg. A Hullanddal nagyjából most a több mint szerintem 3-4 éve megy a tárgyalás, és megszakadt. Tehát mindig oda jutottunk, hogy volt egy felsővezető, aki mondta, hogy Lacika, ismerünk meg, jaj, meg így jó, meg nagyon jó, meg fú, ez nagyon jó, de meg kell kérdeznek egy embert. És így lépkedtünk már. Tényleg egy nagyobb emberrel beszéltem a cégnél, de úgy gondolom, ezt maga tulajdohatja meg. És hogy
és ennyi. Jó, maradjunk egybe. Tehát egyelőre ez így megszakadt, pedig van is egyébként, akivel jóba vagyok, a Hullannál mennénk ki, beszéltem vele, mondta bármikor jöhetek. Hogy a többi videó, ez a Kanada vagy Ausztrália, tehát először is ez mindig ugye fel kell építeni anyagilag. Ugye erre hoztam létre, például van a Patreon, vagy a webshop, tehát ezekből, ha összegyűlik először, mert ez, nézzét, ez már ilyen milliós tétel, tehát ezt én nem tudom egyszerűen megfinanszírozni. Ember van rá, de hogy össze fog-e jönni, nézd, én úgy gondolom, hogy alakulnak a dolgok, kaptam ígéretet Ausztráliából is, hogy jeleznek vissza, meglátjuk, illetve az a keleti pálya is, hogy lesz-e belőle, meglátjuk. Én mindig ötlök valamint, de egyenlőre figyelj, annyi teendő van, hogy most egy picit húztam egy vonalat, most ezt elengedtem egy picit, mert rengeteg, de szerintem túlvállaltam magam, ez az igazság. Márk kérdezi, hogy melyik kamionmárkák a jobbak, külső dizájn szempontjából, megbízhatóság. De azért felesleges belemenni, mert ez olyan, mint a nő. Az egyiknek a testesebb, a másiknak a vékony, harmadiknak az izmos tetszik. Most csak az, hogy Scania, vagy csak az, hogy DAF, nézd, én sofőrszemmel nézem, engem annyira nem érdekel a műszaki, én nem vagyok egy nagyon műszakiban jártas ember, ezt soha nem is titkoltam, tehát engem nem érdekel nagyon az, hogy fú, most a motorban milyen fejlesztések mentek végbe. Sofőr kényelmileg, hiszen ez a lakásom, vezethetőségben, kényelemben, pakolhatóságban mérek egy kamiont. Én úgy gondolom, most a Scania nagyon feltette a lécet, tehát nagyon jó, nagyon fain, de nagyon jó azért a DAF is, az MAN is, a Volvo is, szóval mindegyben megvan az előnye, hátránya. Vannak mindig felsőbb, akinek, nekem nézd, most ez nem a reklám helye, nekem ez a Scania, ez valami eszméletlenül bejött. Tehát ez nagyon-nagyon ott van a szerem, mind külsőleg, mind belsőleg. Amelyik nagyon nem tetszik, hogyha most ilyet is akarnál véleményezzek, hát figyelj, én nem vagyok egy Iveco és egy Renault párti, ez az igazság. Azon kívül, ahogy szoktam mondani, a kedvenc kamionmárkáim a Scania, a DAF, az MAN, és legyen mondjuk a Volvo és a Mercedes, az nekem valahogy nekem nem annyira, de ott van. Kíváncsi vagyok most az újra egyébként, hát ha változik a véleményem, ugye megyek majd kipróbálni, hogy mit tud. Az is igaz, hogy Merciből, tehát én nem ültem a legnagyobb fülkésben, mindig ezekben a kisebb fülkésekben ültem, az ugyanolyan magasan van, amikor belépsz, és olyan kis egymás között mondva picsányi hely fogad, és nekem úgy ez olyan, meghalva, hogy rideg volt az anyag használata, talán ennyi. A Volvo az kellemesen csalódás volt, egyébként az tetszett, tehát úgy gondolom az össze volt pakolva. Új MAN-ben nem ültem, régiben igen. Ja igen, miért MAN? Ezt is megkérdeztek. Azért, mert ezt így kell kiejteni. Ugye ez a Németországban ugye gyártják, és a németek ezt így ejtik. Nem MAN, nem Manci, az MAN. Na, következő kérdés. Aerox kérdezi, mi volt a legszebb hely, ahol már jártál? Saját véleményedre vagyok kíváncsi. Részt Európának vannak nagyon-nagyon szép helyei. Szicília egy nagyon emlékezetes marad, de szerintem inkább ott a vezetési kultúra miatt az, hogy nincs, és az döbbenetes volt, de egyébként szerintem úgy szép. Norvégia. Rövidre zárjam nektek, Norvégia. Norvégia olyan, mint minden utcasarkon lenne egy Svájc. Egy Svájc legszebb helye, tehát valami. Nem tudom. Tehát nagyon-nagyon szép. Ennyi, tehát Norvégia nekem nagyon bejött, voltam elég vadhelyeken, van róla fotóm, videóm sajnos nincs, vagy hát egy-két ilyen videó, amikor nagyon ilyen szűk utakon megyek, az van, de hát ugye egy ilyen telefonos felvétel, majd legfeljebb későbbiekben csinálok nektek róla egy ilyen rövid, szűkebb videót, úgyhogy az nagyon tetszett. De figyelj, tehát nagyon szép helyeken jártam, szerintem Spanyolország is nagyon-nagyon szép, de valahogy ez a Norvég az, ami úgy megfogott. Kiskorodban is volt már gondolat a fejedben arról, hogy egyszer kamionozni fogsz? Nem, tehát ugye, ahogy megint csak korábban mondtam, a kamionozásról fogalmam nem volt, nem is érdekeltek a kamionok, bár volt egy kamion matchboxom, vagy hát mai napig megvan, egy csőrös, ilyen sárga, helikoptert szállít, de egyébként nem érdekeltek a kamionok. Lenne olyan munka, amiért itt hagynád mindazt, amit felépítettél a vállalkozásra? Jelenleg azt mondom neked, hogy nincs. Ezért is kezdtem bele. Nézd, ugye korábban mondtam azt, hogy van a megélhetési kamionos, és ezen többen fennakadtak, hogy mondhatsz ilyen, hát ez te is megélhetési kamionos vagy, nem vagyok megélhetési kamionos. Mindannyian pénzből élünk, nagyon fontos a pénz, ez még nem megélhetési kamionos, mert hát
persze, hát pénzért dolgozunk, akkor kapjunk, ne is ingyen persze, most hülyeséget nem mondok, ingyen nem fogok kamionozni. Nem. A megélhetési kamionos azt jelenti, hogyha te most keresnél otthon 700 000 forintot, te hazamennél le. Azt mondod, igen, vakon. De honnan tudod, hogy ezt szeretnéd? Honnan tudod, hogy boldog lennél? Beülnél egy irodába, kopogtatnál melletted, minden reggel becsekkol, kicsekkol, csengetnek, elmész ebédelni, csengetnek, kopogtatsz, mit tudom én? De hogy csinálnám? Nem, na ez a megélhetési kamionos, hogy én nem csinálnám. Tehát én azt mondom, hogy 700 000 is ezt csinálnám, 800 000 is ezt csinálnám, de azt se zárom ki, hogy nem gondolkodnék el rajta. Következő Tibi kérdezi, ugye, hogy megvennék egy Scaniát, vagy jobb bérelni. Bármennyire hülyén hangzik, és bármennyire is hihetetlen ez valakinek, szerintem ma a bérlés nagyon jó dolog. Tehát sokkal kényelmesebb, sokkal jobb bérelni egy kamiont. Gondolkoztam azon, hogy esetleg jövőre megvenni, de az a baj, hogy beleláncolom magam valamibe, amiben nem biztos, hogy benne akarok maradni. Tehát nem, most ugye egyelőre ott vagyok, hogy eljött az a pont, amikor nagyon szeretem ezt csinálni, de már nem zárom ki a lehetőségét annak, hogy ugyanígy a kamionozással foglalkozok, de mondjuk a médiatérrel, érted? Hogy valami mást megépíteni. És akkor gondold, hogy ott van egy kamionod, amit fizetned kell, de te mennél. De eleve már az pénzbe kerül, hogy megállsz. Érted? És jelenleg itt tartok, hogy szeretnék benne lenni, inkább elmennék veled, mondjuk 4 kézbe valahová, amiért ugye ugyanúgy megkapom a béremet, de már a te életedről szól, a te munkádról szól. És ez egy szabadságérzést adna, hogy megyek, de másfelé. Én is világot látok, ti is világot látok, ez egy tök jó hobbi lenne. Nem tudom még hova tart ez az egész, jó? De megvétel az egyenlőre én úgy gondolom, hogy ki van zárva, hogy én ebbe most én így még több pénzt beletegyek. Következő kérdésetek, hogy a Transconához vesznek-e fel kezdőket? Igen, tehát szoktak felvenni kezdőt, itt annyi a lényeg, hogy beszéld a nyelvet, tehát azért németül, tehát angol nem jó, én ezt direkt megkérdeztem nektek, tehát nem jó az angol, elvárja, hogy németül beszéljél, sokan jöttetek egyébként, tehát most már azt lehet mondani, hogy azért most már jöttetek, tehát vagyunk, egy jó páran, nagyon jó arcok érkeztek, volt, aki jött és ment, tehát hogy nem tudom, valami más jött le neki, tehát én elmondtam, azért ez egy nagyon keményen menős cég, tehát menni kell, melózni kell, sokat gyűjtőáru, csinálni kell, cserébe viszont hát ugye megfizetnek, illetve azt is hozzátettem, hogy a kamionokra az, hogy te láttad az enyémet, az egy dolog, tehát arra készülj, hogy inkább készülj egy nagyon mocskos kamionra, mint sem arra, hogy de viszont tehát saját autós rendszer van, úgyhogy ha kitakarítót teszel bele egy kis bőrhúzatot, akár egy ilyen lengyel olcsóbb húzatot, akkor teljesen élhető lesz a kamion, illetve mindent adnak. Tehát bármi elromlik odáig, hogy a hidraulika elromlik a szekrénybe, azt is kicserélik neked, tehát azért ezt tegyük hozzá, hogy nagyon-nagyon jól tartják én, aki foglalkozik vele, mert sokan ezzel sajnos nem foglalkoznak. Kezdőknek mit ajánlok? Ugye ez megint egy visszatérő kérdés. Tudom, hogy a régi videómban erről beszéltem, már nem aktuális, hogy hol kezd el. Ezért csináltam meg nektek a negatív videót, ugye a kamionozás negatív oldala, hogy elmondjam, hogy nekem mennyi minden nem tetszik. Persze arra jött olyan válasz, hogy jaj, de hát akkor milyen kamionos vagy, ha neked nem tetszik. Ez az én választásom. Hát az olyan, mint hogyha rám erőltetnél egy kövérnőt. Ha nekem nem tetszik a kövérnő, akkor ne erőltesd már rám. Hát akkor én megyek olyat keresek, ami nekem szimpatikus. Hát nem, logikus. Hát ugyanígy van a munkában is, hogy van egy kompromisszum. Tehát olyan cég, ami tuti, olyan nincs. Például a Transconánál egy óriási hátrány ugye a hazajárás. Mert ugye távol is van, illetve a 25 nap. És erre mit csinál az okos Szabolcsi? Fogja csinál magának egy céget is. Innentől kezdve 100%-os mosoly a pofán, és már is lehet menni. Tehát nekem most úgy gondolom, hogy fogjuk, de 100%-os. Tehát minden. Ez itt most így nekem a lehető legtutibb. De hogy neked ez megfelel, de miért felelne meg? Gyűjtőáruzni szeret? Nem, hát akkor már neked nem jó a Transcona, de hát akkor miért várod el, hogy én megmondjam neked, hogy te még céghez menjél? Nézd, én azt mondom nektek ma, én simán szoktam ajánlani a Wabererst. A Wabererst azért ajánlom, mert valahol sokan ti a kalandot keresitek ebben szerintem. Annak a kalandosabb cég nincs, mert nem tudhatod, hogy hol kötsz ki. Lehet holnap Szicília, utána már fenn vagy Norvégba, onnan már Portugál, lehet, nem biztos, de lehet. És ez egyfajta, bennem ez nagyon tetszett ez régen ebben a szakmában, ma már az sajnos kiveszett. Akkor spanyolban melóztam, hogy fú, vajon milyen üzenet jön, és úgy vártam, hogy megyek Norvégba, onnan megyek Angolba, tudod? Ez egy olyan izgalommal töltött el, hogy kis kíváncsisággal.
Hát itt a Transzkónál annyira ez mondjuk nincsen meg, mondjuk ez legyen, akkor egy hátránya, hogy itt már annyira tudjuk hova megyünk. De lehet, hogy téged meg ez megint nem érdekel, de akkor megint miért ajánlom neked a Waberest, de akkor neked téged a kamion érdekel, az se, akkor téged a hazajárás, tehát találd meg a helyedet. Kezd el valahol, el kell kezdeni, lássál bele, de tudd, ezért van ott a negatív videó, hogy én mi alapján választanék ma céget, akár legyen Lerton, akár legyen Willibet, vagy Horváth Rudi, amit akarsz, oda menj, amelyik neked szimpatikus. Mennyire ismernek meg az utcán Magyarországon, illetve milyen érzés? Na hát ez egy fura dolog. Nincs olyan nap, hogy ne ismernének meg, tehát nagyon sokan meg szoktatok ismerni, bárhol megyek az országba, tehát mindig jön, vagy ha nem jönnek oda, látom én, amikor észrevesznek, és akkor utána jön az üzenet, hogy láttam, de hát nem mertem hozzád oda menni. Aki eddig időt azt mondta, hogy hát ember nem akarja hinni, te ugyanolyan vagy, mint a videóban. Én nem játszom meg magam, tehát ennyi. Tehát ugyanilyen közvetlen vagyok, soha nem küldtem el senkit, ha akart egy selfie-t. Talán annyi, hogy ez az autogram osztással régen fura volt, az első ilyen esetemet sajnos rosszul kezeltem, elutasítottam a kis srácot, ezt nagyon bánom, hiszen rá kellett, hogy jöjjek, hogy ugyanúgy én, ahogy ismert lettem, nem vagyok másabb, mint a nagyon ismert, vagy a harmadik nagyon ismert, vagy akármilyen ember, érted? Tehát szereted, örülsz vele, hogy találkozol, és akkor már kérsz tőle valami emléket, és legyen akár az egy aláírás, legyen az egy közös fotó, és ez tök jó, bárhol tényleg, akár Debrecenbe futottunk össze, akár Siófok, a Szegeden rengetegen, Budapesten is, és oda szoktatok jönni, szerintem napi olyan átlagban ketten legalább oda jönnek, úgyhogy tényleg örülök, hogy veletek találkozhatok, és akkor pár szót beszélünk, és akkor megy mindenki dolgára. Mennyire frusztráló ez? Hát igen, ez bevallom, engem a sztárság engem egyáltalán nem érdekel. Ha annyira érdekel, akkor ne aggódjatok, akkor lubickolnék benne, akkor keresném a nézőimnek nagyon a társaságát. Mondok egy egyszerű példát. Mentem haza kamionnal, amikor mentem a Magyar Fuvarba, és megálltam egy parkolóba valahol ott Linz környékén, és nagyon messze volt a WC, hát mit csinál az ember, odamész, és a kerítés mellé úgy hát simán, hát ez teljesen normál, mondjuk úgy, és pisilsz egyet. És akkor kiléptem így, de sokan vannak benne. De mondom, beizélek, hallod? Rajtam póló, ugye hátamon minden ráírva, kinézek, ott is egy magyar, ott is egy magyar. És valahogy tudod, van benned egy ilyen belső hülye érzés, na, már látom magam a Facebookon, hogy lefotózom, na, oda húgyozott a izé mellé, a kerítés mellé, na. Jó, olyan befogtam, aztán inkább tovább mentem a következő benzinkultig. Szóval ez egyfajta rosszalló dolog. Lehet, hogy én vagyok kicsit olyan, hogy foglalkozok ezzel, mert nem tudom, hát teljesen normális dolog, hát ez van. De tehát ebből a részéből nagyon nem tetszik, hogy bárhol megismerhetnek, tehát így ne irigyeljen senki egyébként, én azt mondom. Lesz-e közönségtalálkozó? No, hát ez a közönségtalálkozó. Annó nagyon jó, hogy visszamondtuk egyébként a többit, mert ugye 4 helyre mentünk el édesapámmal. Hát srácok, ez van eszméletlen fárasztó. Én kérdeztem, Anfieldet kérdeztem meg, hogy Patrik, te hogy csinálod ezt már? Ugye neked volt, megkérdezem a másik ismertebb YouTube-ost, hogy mi a tapasztalat, és azt mondta, hogy hát nem ő szervezte. Így hallod, keresni termet. Ugye nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki segített, termet. Azt lebótolni, akkor szállás, odamész, és hallod, én nem tudom, nem volt bennem semmi. Oda megyek, és úgy gondoltam, hogy mint ahogy rengeteg kérdés van, mentek, majd kérdeztek. Gondoljátok, hogy ültek előttem. Átlagban olyan 100-an és 150-en voltatok. Vagy voltunk. És leültetek ott velem szembe, és akkor csend. Na ember, most akkor beszéljél. Ez az egy szerencsém, hogy vlogger vagyok, tehát pofázni tudok, de világban nem. 3 órások voltak. Srácok, 3 órát végig kellett pofázni. És olyan nehezen szólalnak meg az emberek, de mondom, ez egy közösség, itt nincsenek trollok, legalábbis, hát remélem, ne szégyeljetek kérdezni. És akkor ugye mindig volt, a nők egyébként vitték a prémet, tehát ők nagyon-nagyon kihúztak, mert nagyon jó kérdéseket tettek fel, és a fenébe a végén, amikor kezet fogni jön oda, vagy egy dedikálás jön, akkor már mindenki kérdezne, de miért nem kérdeztetek? Nem mertek kérdezni. Egész nyugodtan, tehát én gondolom azért ez egy különleges közösség, és egy összetartó közösség. Tehát én baromi örülök, hogy ennek részese és tagja lehetek.
ez nagyon jó volt, és gondold el, hogy délelőtt meg volt egy ilyen 3 óra, átutaztunk, mint a hülye, de már loholtunk, hogy odaérjünk a másik helyszínre, és kezdődött előről, és mindegyik ugyanilyen volt. A nyíregyházi, én nem titkolom, gyerekek. A nyíregyháziak azok kifejezetten azok, hogy az utolsó percben esnek be, figyelj. Szóltam a barátoknak, hogy hát gyertek el, hogyha van kedvetek. Minden monitor kitéve, volt egy sztár vendég meghívva, aztán székek kitéve, 150 szék volt kitéve, és 10 perccel előtte 3-an álltunk ott, vagy 4-en. Nézd meg, beégünk te! Jaj, na mondom, ez itt kész, hallod? Hát mondom, ezt nem hiszem meg. Pont Nyíregyházán nem jön el senki. Aztán jön egy ember, aztán jön 2, jön 3, jön 4, jön 5. Úgy megtöltöttétek ott a Bújtosinak, vagy mi az a Continental Arénának az auláját. Hát alig fértünk be. Fú, volt, aki kint várt, már ugye ment a beszéd, és akkor összemondták, hogy hú, nem mer bejönni, mert hogy nehogy megzavarja a beszédet. Ne hülyéskedj, gyere befelé. Hát nincs itt semmi izé. És akkor ott fura, tudod mi az egészben a legfurább az ilyen előadásokban, hogy most ugye te ott ülsz a monitor előtt, én belenézek most ugye egy kamerába, de relatív, hogy én a szemedet látom. De amikor ténylegesen látod a szemedet, az a reakciókat. Ahány ember, annyi reakció, amikor látod rajta, hogy hú, akkor gondolkozik az ember, na, ott egy troll. Aha, az olyan jött valamelyik Facebook csoportból jött. Aha. Hát megfordul az ember fejébe, tudod, hogy na, most biztos izé jött. És az a legkedvesebb, érted? Olyan tudod, így néz, kicsit elhúzza a száját, tudod, és nem. Csak az emberi reakciók, ahogy jönnek. Szóval, fú, ez olyan, hát ebbe azért fejlődni kellene, mert fura volt ezt így látni, de barom jó érzés. Na, de hogy lesz-e még ilyen, mert bőlére ereztem, ez nagyon fárasztó, srácok, tehát ez azért nagyon fárasztó. Sokan kérdeztétek, hogy az ifás videó lesz-e, tehát nem lesz ifás videó egyenlőre, mert túl lett tolva. Nem szokásom egyébként színészkedni a videóban, de az sajnos az túl lett játszva. Az ott nem szimpatikus nekem. Többszöri megnézés után azt mondta, hogy ezt inkább nem adom ki, tehát nem jó. Viszont ami videók jönnek a jövőben, egyszer ugye a GoPro-t be fogom nektek mutatni röviden, illetve hogy mire vigyázz. Következik 2 Egy nap velem című videó, az egyikben van egy többlerakónk, a másikban pedig csak egy Hamburg belvárosa, egy köteg áruval. Ezt már mutattam nektek, ugye a Facebookon ezt kiposztoltam. Hát igen. Na, hogy hogyan jutottam be, vagy hogyan oldom ma már meg ezeket a helyzeteket, miért nem idegeskedek rajta, szerintem abba elkísérettek Hamburg belvárosába. Szóval vannak érdekes videók, nekem is legyen időm ezeket leforgatni, de most én megyek ki a szabadba, nektek is ezt javaslom, hogy irány ki a szabadba, kezdjünk el ismét edzeni, jönnek-e életmód videók. Hát, ha most még tovább terhelem magam, én egyenlőre úgy gondolom, hogy ez bőven elég, ha nagyon elkap a hév, akkor fogok nektek beletenni, de egyenlőre szerintem most ez így bőven elég. Illetve jön a konténeres munkáról egy munka, megyek haza egy magyar céghez, és akkor hozzájuk megyek el videózni. Úgyhogy jönnek az érdekességek, remélhetőleg furgonos videót is fogunk csinálni. Van itt terv, jó, én dolgozok a háttérben attól, hogy nem kaptok nagyon videót. Jövünk, ha pedig van kedved, akkor tarts velem legközelebb, és sziasztok!